Ezzel hogy tudsz játszani? Azért nem tudod ezzel, majd állítsd át az actionről, bazdog a klasszikra, vagy valami. Ez a Chase is úristen de rossz. Atya Hogy világhoz tudsz így fölborul játszani, ez minden felborul. bor. Ja. Állítsd át a nézetet, hol van. Beállítás. Klasszik. Ne Chase, hanem klasszik. Klasszikon van. Akkor Chase próbálj ki. Lehet ezt. Hát a letörés mindig oda beviszi. Ez rosszabb? Jó, Akkor lehet ez a rosszabb és az a jobb. túl gyorsan ment. Ez kibaszott nehéz. Nem bírok már így Na járni. jó, van elég lesz. Ilyen